Úgy kezdődött a mérkőzés, ahogyan azt a kisvárdai szurkolók elképzelték, Erős Gábor már a 3. percben betalált a csákvári kapuba, majd ugyanő a 6. percben megduplázta a hazai előnyt. A 19. percben a mérkőzés további menetét meghatározó esemény történt, Koronci szabálytalankodott a kapu előtt, amiért Böcskei játékvezető kiállította a védőt, a megítélt 11-es pedig Molnár Csaba értékesítette. Az első félidőben már nem esett több gól, a 62. percben viszont oldalfejesével egyenlített a csákvár. A 78. percben Kosta ismét a kisvárdát juttatta előnyhöz, 3 perc múlva azonban megint egyenlő volt az állás, Molnár lőtt nagy gólt Tarci kapujába. Újabb 2 perc múlva ismét örülhettek a vendégek, Mihály Dávid szerezte meg a mérkőzés utolsó, egyben vendéggyőzelmet jelentő gólját. Úgy indult a mérkőzés, ahogy elterveztük, rá akartunk menni a csákvári csapatra, az elején gólokat szerezni, ez meg volt, tökéletesen ült minden. Úgy gondolom, hogy fiesztának indult ez a mérkőzés, temetés lett sajnos a vége. De hát akármilyen ellenfél ellen 2-0-ás vezetésű emberhátrányban is, igaz, hogy ez nagyon korai volt, de le kellett volna tudni hozni ezt a mérkőzést, óvodás gólokat kaptunk, saját magunkat vertük meg. A vendégek edzője szerint emberelőnyben játszva is jelentős fegyvertény, hogy 2 gólos hátrányból meg tudták fordítani a mérkőzést. Nagyon meglepett minket a kisvárda, bár készültünk arra, hogy felfogadott hangulatban fognak pályára lépni az első hazai mérkőzésükre a bajnokságban, és így is tettek, megleptek minket, mindjárt 6. percben 2 gólos hátrány nem könnyű eset, és azt kell mondjam, hogy büszke vagyok a csapatra, hiszen fel tudott állni ebből a nehéz helyzetből. Igaz, hozzájárult ehhez a kiállítás és a 11-es is, de hát oda kellett kerülnünk, ezt hál' Istennek sikerült megoldanunk. A második fél időben meggyőződésem, hogy közelebb álltunk végig a győzelemhez, és annak ellenére, hogy ismét az ellenfél szerzett vezetést 3-2-re, 10 perccel a vég előtt sikerült talpra állnunk, és 2 remekbe szabott góllal megfordítani a mérkőzés, úgyhogy ez gratulálok a csapatnak. A forduló további eredményei: Budaörs-Balmazújváros 1-1, Soroksár-Szolnok 0-2, Siófok-Dunaújváros 4-2, Ajka-Sopron 3-1, Szeged-Gyirmót 0-0, Sziget-Szentmiklós-Zalaegerszeg 1-1 és Mezőkövesd-Vác 2-1. A Kisvárda Masztergú szombaton a Gyirmótot fogadja.